folytatjuk színésztársaimmal, akik rendszeres hangkölcsönzésre adják a fejüket. Bár így is mondhatnám, olyanokkal, akiknek a hangjához valaki más adta az arcát és a gesztusait. Nem hiszem ugyanis, hogy a két alakítást a filmvásznon és a szinkronstúdióban egymáshoz viszonyítva rangsorba lehetne állítani, mert néha még az is előfordul, hogy a szinkron színész teljesítménye jobb, mint az eredeti. Őt még sohasem rabolták el az ufók, és nem is találkozott soha földön kívüliekkel. Mégis talán az egyik legnagyobb szakértője a misztikus történeteknek. És ami a legfontosabb, az ő szájából hangzik a legjobban az a mondat: Scully ügynök, FBI. Nárai Erika, szinkron királynő. Erika, te Scully ügynököt 10 éven keresztül alakítottad az X-aktákban. Nem érezted közben, hogy most már elég volt, már megesz engem ez a szerep? Nem volt ez mindennapos elfoglaltság, ez ilyen időről időre visszatérő, szívemhez oly közel álló szerep. Veled is előfordult, hogy a nézők összekeverték a mozit a valósággal? Igen, ezt szegény édesanyám tapasztalta meg. Én egy falusi lány vagyok, akinek a nagymamája még a libát kergette a réten, amit én egyébként nagyon szeretek, hogy innen ilyen jó messziről jöttem. És az én kis falumban az anyukámat megállították, és megkérdezték tőle, illetve gratuláltak, hogy én terhes vagyok. Anyám kutatott az emlékezetében, miről nem tudok, vagy hogy van ez. És mondták, hát gratulálunk a babához. És mondta az anya, hogy de az Erika nem terhes. Dehogy nem, hát a tévében benne volt, hogy terhes. Aztán lehet, hogy lenyilatkozta, és előbb mondta meg egy egész országnak, mint a saját anyjának, hogy tehát agyonütöm, megölöm anyát. Aztán gondolkodott, hogy valami nem stimmel, azért ismer az anyám annyira, hogy tudja, hogy ez így nem fordulhat elő. És kiderült, hogy ment a Pampák királya című hihetetlen színvonalas brazil sorozat, amiben Nissit alakítottam. Igen. És terhes volt ráadásul tényleg az a vicces az egész történetben, hogy a szerep szerint egy brazil színésznő eljátsza, hogy ő terhes, és rólam gondolják azt, aki csak a magyar hangja a hölgynek, hogy terhes vagyok, és akkor hát az anyuát rájuk hagyta, és azt mondta, hogy igen, persze terhes az Erika, és arra gondoltam, hogy szegények most hogy fognak zokogni, mert én már akkor tudtam, hogy előrébb vagyunk mindig a gyártók, mint akik nézik, hogy le fog esni a lóról és elvettél, és mondtam, hogy drága meleg cipó, ott fognak ülni szegények, és zokognak a tévé előtt, hogy elveszítették a falu unokáját, szóval volt ilyen. Erika, térjünk vissza egy kicsit az X-aktákhoz. Mennyire változtatta meg az életedet? Nagyon, tehát a szinkron részét a szakmámnak mindenképpen, tehát hogy úgy mondjam gyökeresen. Tehát lement az első rész hétfőn este 8 órakor, és engem kedden reggel 8-kor hívott egy gyártásvezető egy másik stábtól, hogy XY szeretne engem kipróbálni X számú tekercsre, itt és itt. Lement a következő rész, újabb gyártásvezetők. Tehát én azt kell, hogy mondjam, hogy amit a szinkronban elértem, lehet, hogy elértem volna az akták nélkül is, de a valóság az, hogy tehát én gyakorlatilag annak köszönhetek mindent, a reklámokat, tehát a mai napig hívnak úgy reklámra, hogy van, aki nem is tudja, hogy Nárai Erika, hanem azt mondja, hogy az X-aktás lány kell, egy cég, tehát mondjuk egy civil azt mondja, hogy valamilyen termék, és az a lány kell nekem, aki az X-aktásban Sőt, úgy tudom, hogy még a kollégáid is megkérnek néha bizonyos dolgokra. Mondjuk igen, van egy-két nagyon helyes kollégám, általában inkább zenész kollégák, tehát nem színészek, hogy megtenném-e, hogy az üzenetrögzítőjükre rámondanám-e azt, hogy Csőrikán nincsen itthon, mert elvitték az ufók, és akkor, hogyha visszahozná és az értesítse Büszke vagy erre a sorozatra, hogy ezt csináltad, és hogy végül is igazából ettől ismernek az emberek? Ez nem, tehát az túlzás lenne azt mondani, hogy büszke vagyok rá, szerettem csinálni, tehát ez nekem tényleg a szívem csücske volt. De egy kollégám mesélte, hogy egy madácsos kollégám, a Rodrigo, hogy a Gálvölgyivel egyszer beszélgettek, és azt mondta a Gálvölgyi, hogy ez egy szinkron nemzedék. Tehát ha ez 30 évvel ezelőtt születünk, akkor nem csak olyan kevés embernek jut ki az a kiváltság, vagy bárminek nevezzük, mint mondjuk neked, hogy naponta lehetsz tévéképernyőn, hanem mondjuk akkor annyinak, amennyinek 30 évvel ezelőtt valóban kijutott, tehát hogy rengeteg tévéfilm készült, ugye, mint tudjuk 100 egy évben, nagyon sok mozifilm. Ezzel együtt azt mondom, hogy akik mi szinkronizálunk, ezt nagyon szeretjük csinálni, és hálásak vagyunk, hogyha már ilyen rosszkor születtünk, és nincs ennyi tévéfilm, de legalább szinkronizálhatunk.
szeretjük csinálni. A szinkronnal szerzett népszerűség ér annyit, mint a színpadi? Nem hasonlítanám össze. Azt gondolom egyébként, hogy nem. Tehát szóval azért az ember néha néz a tükörbe, és nekem 2 művészi, vagy hogy hívják ezt, művészdiplomám van, és néha azért saját magamon nevetek, hogy most már sztereóba törölhetem vele a fenekemet, mert tehát nem. Rengeteg hangod van, tehát akkor mutasd meg. 1000 hangom van. De tényleg, mutass egy-kettőt, amit a legjobban szerettél, mondjuk rajzfilm. Például rajzfilm, azt nagyon szeretem, azt biztos sokan nézik a K.M. Chickent, mi ez a... Valamilyen ronda, magyar sírke, ronda valamilyen ilyen tehén, vagy Boci tehénnel, és igen. Pipi, na, csak kimondtam, Igen. Boci és Pipi, és abban én vagyok a Boci, és ez azért jó, mert ezt nagyon sokan nem tudják, mert hát ugye nyilván nem annyira fölismerhető. A saját anyám is összeveszett Halljunk velem, hogy valamit ez nem én Bociból. vagyok. Szuper, Bocsi! Ezeket imádom! A színházban szoktunk viccelődni azzal, hogy Istenem, tegnap felhívott Spielberg öcsi, és Coppola Feri telefonszámát kérte. A most következő kollégámnál ez a vicc félig igaz. Az ő hangját már igenis hallotta Steven Spielberg. Csöre Gábor színművész. Hogy volt ezzel a Spielberg sztorival? Nekem ezt csak mesélték. Nem, Az enyémet tényleg hallotta. az enyémet is Ne hallottam. hallottad, na, most veszetek össze gyorsan, Gábor, hogy Nem, volt ez? a Ryan közlegényt általában az van, hogy úgy választanak ki egy ilyen nagyobb mozisorozat, vagy nagyobb mozifilmekre hangokat, hogy ugyanolyan casting van, mint mondjuk egy filmnél. Tehát Egy válogatnak. Tehát magyarul válogatás van. És 10-15 embert behívnak ilyenkor, hasonló karaktert, és ugyanígy volt egy válogatás az egyik szinkron stúdióban, Balogmixbe, és ahol készült, és azt annyira ellenőrizte, hogy nem csak egy géppel, általában össze szokták hasonlítani, géppel mondják, nem tudom. így van. Hogy géppel összehasonlítják a rezonancia számot, meg mit tudom én, hogy meg külön egy erre szakosodott ember figyeli, hogy tényleg ott beszélsz-e 5-6 Akitől megőrültek egyébként. ugye? Borzasztó. Persze, Ez szörnyű. rémséges ilyet csinálni. Azért, mert nem bíznak az emberben, és ráadásul ott ül egy amerikai, és az amerikai hangsúlyt követeli egy magyar szinkronon, ami szerintem, Baromság. én csúnyán szót használtam volna, de tényleg, szóval... Elédbe mentem. Nagyon rossz. Na a lényeg az, hogy ezt viszont hallgatta ugye a rendező, az amerikai rendező, ő nem engedte ki a kezéből, és ő választottak így a Kőszegi Ákost, a Gesztesi Károlyt, a Csőre Gábort és a többieket. Mexikói és brazil sorozatokban folyton a te hangot hallani. Nem gondolod, hogy ez egy kicsit ciki? Álljál már le. Hát erről én nem tehetek. Tehát én annyiban tehetek róla, hogy azt tudom megtenni, amit a színpadon is, hogy ha hiszek abban, hogyha az ember megpróbál becsületesen dolgozni, és megfelelő módon jól, akkor egy idő után az egyszer feltűnik. Ez engem így tanítottak. Feltűnt már? Főiskán? Fölfog. De nem, de egyébként... Nem bakizol soha. Tehát, Igen. vagy csak nagyon ritkán. Hát szóval elég Utálok sűrű. bakizni. De mi van, amikor mondjuk 10-re sem megy egy tekes? Mert van olyan, az Ja, borzalmas. hát ezt Elmondja, milyen vagy? üvöltök. Igen, Mondjam, összetépi a papit, és mondja, és jót kacag rá. Nekem tetszett. Az adás elején említett mexikói sorozatban, amelyben én Rosalinda hangját kölcsönöztem, most következő vendégem a nagynéném volt, és erre nagyon büszke vagyok. 1961 óta folyamatosan szinkronizál. Azt vallja, a mai napig imádja ezt a munkát. Médike, azaz Kassai Ilona. Médike, én még egyszer nem láttalak téged rossz kedvűnek. 40 évet csinálod, nem unod? Nem, Nem bakizom. egyáltalán. Nem bakizik? Egyáltalán nem. De Nem, én nagyon szeretem csinálni. kik voltak a kedvenc partnereid? A Smoktunovszky féle Hamletet, azt a Latinovics Zoltán szinkronizálta, és én az anyját játszottam. Ez egy olyan élmény számomra azóta is,
Ő nagyon igényes volt, nagyon szigorú volt a partnerekkel, de élmény volt vele dolgozni. Te végigéltél elég sok generációt így a szinkronon belül. Igen. Mit gondolsz a mai fiatalokról? Mert hallottunk az előző részben olyanokat, hogy nem igazán igényes Hát, ha a mai jó szinkron. színész, akkor jól szinkronizál. Na most van jó színész, aki nem szeret, nem is vállal, mert valószínűleg nem tudná csinálni. Aztán vannak olyan emberek, akik nem színészek, de úgy döntöttek valamiért, hogy ők szinkronizálni szeretnének. Ezt valahogy el is érik, ugye? Miben más a mai szinkronizálás, mint amikor elkezdted csinálni? Gyorsabb. Például Régen ma- egy filmet mondjuk 2-3 hétig csináltunk, megnéztük, beszélgettünk róla, megkaptuk a szövegkönyvet. Ma ugyanez úgy néz ki, hogy bemegyünk reggel 8-kor, és este kész a film. Úgy véli, hogy a magyar szinkron még ma is világhírű? Szerintem igen. Mitől jó a magyar szinkron? Mert igényesen csináljuk, csak attól lehet jó, hogy Attól komolyan vesszük, hogy nem úgy, hogy na hát szárazágon döglött veréb a tévének, ez is elég, nem így csináljuk, hanem komolyan vesszük. Mai utolsó vendégem éveken keresztül odaültette a nézőket minden kedd este a tévé elé, hogy lássák Kriszta nővér és Brinkmann professzor között szövődő románcot. Következik a nagyon kellemes orgánumú színésznő, Földessy Margit. Margit, amikor ment a klinika, nem zavart téged, hogy azonosítanak egy idő után Krisztával? Hát ennek előzményei voltak, mert én akkor már évek óta szinkronizáltam, és előtte már engem azonosítottak Natalie Wooddal, hogy egy történettel kezdjem. A Most és Mindörökkét szinkronizáltuk akkor, amikor szerencsétlen külhoni kolléganő elhunyt. És lementem a közértbe vásárolni, és jött egy idősnél, és azt mondja, művésznő, maga még él? Történet így kezdődött. A klinikában ugyanúgy azonosítottak, mint az összes többi szinkron szerepben. Sok sorozat volt már addig. Volt nekem is Kórházaváros szél, Közért a város szélén. Az a nők a pult alatt, vagy mi volt? Nők a pult mögött? A nők a pult Jó, az egy alatt másik című szoft sorozat. változata volt a pult mögött. Úgyhogy rengeteg mindenféle dolog volt. Brinkmann Kriszta sokáig kísért engem. Hát De ez nem mit az- jelent, hogy azonosítanak? Hogy tőled is ugyanúgy, ahogy szegény Szabó Sipos Barnabástól kértek receptet? Vagy, tehát mit mondtak, hogy... De nem, tulajdonképpen nem, Krisztának szólítottak időnként, meg taxisofőr csinált olyat, hogy beültem egy autóba, és azt mondta, hogy én úgy hallom, mintha magát már láttam volna valahol. Margit, az édesanyád Komlós Juci, és ő is rengeteget szinkronizált. Igen. Ő adott kedvet hozzá neked? Nem. Igen. Semmi köze a két dolognak egymáshoz. Én színész családban nőttem fel, én nem tudom, hogy milyennek lenni, ez a baj. Nekem ez sokszor furcsa állapot, mert én csak ebben a közegben vagyok otthon. Figyeltem, amiről beszélgettetek, amikor nem voltam itt, na most ehhez én is egy mondatot hozzáfűznék, mert az én véleményem szerint csak jó színész van, meg rossz színész Így van. van. Semmilyen másmilyen színész nincs. Mostanában nem szinkronizálsz már annyit. Nem Miért? vállalok. Nem vállalod? Nem tudom vállalni, mert úgy alakult az én életem több minden miatt, hogy nem tudok napra kész lenni, tehát nem tudok előző este diszpót elfogadni másnapra, hiszen tanítok, 18. éve van én nekem egy iskolám, és amellett hála jó égnek más olyan munkáim is vannak. Mostanában filmezek, szerencsém van, képzeld, öregségemre. Idézőjelbe. Tehát nem tudom úgy összeegyeztetni az életemmel. Nem hogy- hiányzik? Te azért csinálom én, hát a Mici Mackót továbbra is csinálom, mert azt nem adom. Malackát imádom, és folytatom én, van ez a Csengessen Milord, melyben Jaj, azt de Lady szeretem. Jaj, de Agátát szeretem tudom azt, elővezetni benne. Úgyhogy azért mondom, hogy amikor időm engedi, én imádtam mindig szinkronizálni, és én nagyon-nagyon sokat köszönhetek a szinkronnak. Én rengeteget tanultam belőle, most másfelé vitt az utam. Csak azért elmegyünk egy nagyon rövid reklámra, hogy a vendégeim egy kis játékra felkészülhessenek. Mindjárt jövünk.